Sziasztok! Megnézzük, mi a helyzet a szeretett személlyel, mi van vele, mit gondol, mit érez, és legfőképpen veletek kapcsolatosan milyen gondolatai, érzései vannak, de akkor először kezdjük azzal, hogy mi a helyzet vele, mi van az ő életkörülményeivel, mi a helyzet vele. Mi a helyzet vele most? Ugye, mint látjátok, kijött a halál, a lelkész, a kevés pénz és gondolat és az üzenet, és ő pillanatnyilag egy nagy lelki átalakuláson megy keresztül. Úgy éli meg az életét, hogy hiányzik valami. Nem tudja, hogy micsoda, rengeteget gondolkodik rajta, azon is rengeteget gondolkodik, hogy jó lenne erről beszélni valakivel, jó lenne valakivel megbeszélni ezeket az ő gondolatait, hogy miért van ez, hogy ő neki semmi nem jó. Majd rákérdezünk, hogy mit jelent itt ez a semmi nem jó, de hogy a középpontban a kevés pénz van, az jelentheti azt is, hogy anyagilag sem áll jól, jelentheti azt is, hogy érzelmileg sem tudja megélni az életet, tehát mint ahogy a halállapjával kezdődik az ő helyzetét bemutató kirakás, ez azt jelenti, hogy valami nagy-nagy dolog zajlik az életében, aminek persze nem biztos, hogy a tudatában van. Lehet, hogy ő tényleg csak ennyit lát belőle, hogy nincs pénz, vagy nem jó itthon lenni, vagy hasonló. De igazából a háttérben valami egészen más történik. Nézzük meg akkor, rákérdezünk, hogy mit jelent itt a halál. Milyen téren történik nála, ugye mutatja a lelki átalakulást, de valójában megtudhatunk-e valami bővebbet arról, hogy ez a halál az mit jelent itt, milyen átalakulást? Kijött rá a bíró, az ellenség és a betegség lapja, és nekem ebből az jött így a lelkésszel is kombinálva, hogy az ő hitrendszere, az ő hitvilága van nagy átalakuláson, mert rájött arra, hogy az nem teljesen, hogy nincs teljesen rendben az, hogy ő bizonyos dolgokról mit gondol, és igazság szerint ezekre arra azért tud rájönni, mert hogy valószínűleg betegségtüneteket is tapasztalt magán, vagy ő gondolta azt magáról, hogy ez már beteges, hogy ő például semminek nem tud örülni, vagy például olyan anyagi helyzetben van, amire még soha nem volt példa az életében, és ettől ő hát teljesen belebetegszik ebbe, hogy ez hogyan lehetséges. Tehát, és ezt gondolkoztatta el, ennek köszönhető az, hogy az ő eddigi hite szerinti létezés, vagy ahogyan eddig ő az életét élte, ebben jöttek neki új gondolatok, hogy azok nem is biztos, hogy azok úgy vannak, ahogy ő eddig gondolta. De akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez a kevés pénz. Mi kevés az ő életében? Miről gondolja ő azt, hogy kevés az életében? Mi az, ami nagyon hiányzik neki az életéből? Mi hiányzik neki? Hát a gyermek jött ki, a pénz, az özvegyember és a szerencse lapja, és valószínűleg a pénz és az anyagi források azok, ami kevés,
amit úgy él meg, hogy hiányzik. Szeretne valahonnan valami új forrásra rátalálni. Még az is lehet, hogy úgy gondolja, hogy ha eddig például valaki társakkal dolgozott, vagy cégnél dolgozott, lehetséges, hogy most azon gondolkodik, hogy egyedül jó lenne valamit csinálni, és persze ezt megint a szerencsétől várja, és nem ő találja ki, hogy merre is kellene indulnia. De akkor most még azt kérdezzük meg, hogy az üzenetlapjával ő kivel szeretne beszélni, vagy miről szeretne beszélni, mind járnak az ő gondolatai itt az üzenettel. Mind járnak az ő gondolatai az üzenettel. Hát még egyet. Kijött rá ugye a szerelmes nő, a katonatiszt és a házlapja, és kivel, mivel szeretne beszélni? Hát a szíve hölgyével szeretne beszélni, aki tőle távol van, az ő otthonától van távol, ezt úgy értelmezem, és nem azt jelenti, hogy lelkileg van távol, hanem fizikai távolságot érzékelek én itt, hogy így van köztük távolság. De ő nagyon szeretne beszélni vele, és ezen nagyon sokat gondolkodik. Lehet, hogy pontosan ezt az anyagi problémát szeretné vele megbeszélni, hogy hogyan oldja meg ezeket, vagy hogy ezzel ilyennel még nem találkozott, hogy hogyan legyen, de azzal sem valószínűleg, hogy ő egyedül folytatná a munkát, amit esetleg eddig csapatban végzett, vagy munkahelyen csinált, lehet, hogy most önállóan, és talán ki szeretné kérni a véleményét a szíve hölgyének, ami nagyon-nagyon jó jel, hogy ő ilyen dolgokat megbeszélne vele, az azt jelenti, hogy őt valódi partnernek tekinti, ezt a szíve hölgyét. Jó. Akkor megnézzük a gondolatait, bár ugye láttuk itt most, hogy arra gondol, hogy szeretne beszélni, kommunikálni a szíve hölgyével, de egyébként mi körül járnak a gondolatai most? Az se baj, ha be nem vallott, vagy a tudatalatti gondolatairól kapunk választ, mert ugye a rendesről kaptunk. Szóval a tudatalatti gondolataira kérdeznék most rá. A tudatalatti gondolatai mi körül járnak? A tudatalatti gondolatai. Ennek a szeretett személynek mi körül járnak a tudatalatti gondolatai? Mi körül járnak a tudat alatti gondolatai? Kijött rá ugye a bíró, a pénz, az állandóság, a vágy és a tolvaj. Ez egy nagyon erős és régóta meglevő döntési szituációt jelent ez a számomra, hogy ő neki dönteni kellene, hogy választani kellene. Ugyanakkor jelentheti azt is, hogy középen itt az állandóság a szemlapjával azt is jelenti, hogy a tudatalattiában ő úgy gondolja, hogy ezt az egész döntést ő átadja az univerzumnak, az égieknek, a Jóistennek, szóval hárítja magától ezt a döntést. Nekem most ebből ez jön, hogy nem annyira a bizalom, hogy majd az égiek, az univerzum úgy hozza meg a döntést, hogy az jó legyen, hanem sokkal inkább a hárítás jön, de majd rákérdezünk még, mert hogy itt utána meg következik ugye a vágy és a tolvaj, és ezzel meg az jön, hogy ő benne erős vágyak vannak, de ezek pillanatnyilag nem teljesülhetnek,
és ez van az ő tudatalattiában. De akkor most megkérdezzük azt, hogy a bíró, ő a tudatalattiában a bíró mit jelent? Mire vonatkozik? Milyen döntésre vonatkozik? Vagy az isteni igazságszolgáltatásra vonatkozik? Mire vonatkozik itt a bíró? Mire vonatkozik a bíró? Kijött rá az ellenség, a váratlan öröm és a gyermek. Hát itt a döntésre gondolok ismét, hogy belső csatákat vív magában, és időnként megörül annak, hogy jó, akkor tudom, hogy mi az út, aztán utána meg mégsem csinálja meg. És én ebből a 3 lapból ugyanezt érzem, ennek a megerősítését. De lássuk, hogy mit jelent itt a tolvaj az ő tudatalatti gondolataiban. Mit jelent a tolvaj? Mit jelent a tolvaj? Kijött a lelkész, a szerencsétlenség és a szerencse lapja. Hát azt gondolnám, hogy ezek a vágyak nem csak testi vágyak, hanem a mély lelki vágyakozást is jelentik így a lelkésszel, és a tolvaj az ugye azt jelenti, hogy mind a kettőt nélkülöznie kell, mind a fizikai, mind a lelki vágyait, vagy annak a beteljesülését. A szerencsétlenség és a szerencse lapja azt tulajdonképpen kiüti egymást, és de úgy is nézhetjük, hogy nagyon erős fizikai vágyakat jelöl, és mondjuk a sorsra bízza, hogy mi történik ezt, de akkor visszajutunk arra, amit az előbb mondtam. A lényegen mégiscsak az, hogy mind testileg, mind lelkileg nagyon erős vágyak vannak benne a tudatalattiában, amit hát az előbb csak úgy jött ki a gondolatában, hogy nagyon szeretne és sokat gondol arra, hogy beszélni kellene a szíve hölgyével, de itt azért már megnyilvánul az is, hogy nem csak a szíve hölgye, vagy hát mondjuk arra nem kaptunk választ, hogy éppen felé irányul ez a vágyakozás, de feltételezem, hogy igen, mert ott volt a lelkész, és talán van így összefüggés. De akkor megnézzük, hogy milyen érzések keverednek benne. Most jelenleg milyen érzések vannak ő benne, milyen érzései vannak. Jelenleg milyen érzései vannak a szeretett személynek. Milyen érzései vannak a szeretett személynek. Milyen érzések vannak benne. Milyen érzések vannak benne. Milyen érzések vannak a szeretett személyben. Milyen érzések vannak a szeretett személyben. Kijött a hamisság, a bosszúság, a szomorúság, a vágy és az özvegyember, és még így keresztbe kiesett ide a szerencselapja, és itt igazából ott hagytam, mert nem kértem, de nem is volt összeragadva, csak kiesett, viszont lényeges dolog, hogy én úgy érzem, hogy amit az előbb a tudatalattiánál érzékeltem, hogy ő igazából a szerencsében bízik, és hazugságok vannak az életében, veszekedések, bosszúságok, harag, düh, szomorúság, magányosság, vágyakozás,
Tehát nagyon rossz állapotban van ő érzelmileg, de lássuk, hogy mi itt ez a hamisság, ez a hazugság, mit jelent itt ez a hamisság? Mi a hamisság itt az ő érzéseiben? Mi a hamisság az érzéseiben? Kijött ugye a remény, az üzenet és a katonatiszt, és én azt érzem, azt gondolom ezzel kapcsolatban, hogy ő úgy érzi, hogy hamis reményeket fűz ahhoz a kommunikációhoz, amit ő az előbb megjelent a gondolatoknál, tehát hogy gondolkodik rajta, és hamis reményeket fűz a érzéseiben ezzel vagy a munkával kapcsolatosan, ahogyan arról beszél, és lehet, hogy ő ennek tudatában van, és ezért van benne az, hogy jó lenne erről valakivel beszélni, és azzal szeretne, aki a szívéhez a legközelebb áll, ezt megbeszélni. Na most lássuk azt, hogy mi ez a szomorúság ő benne? Mi ez a szomorúság? Mi ez a szomorúság ő benne? Kijött a gyermek, a találkozás, a bíró és a lelkész. És azért szomorú, mert olyan döntést hozott, amit nagyon bán azóta. És lelkileg nagyon mély fájdalmat okozott neki, nagyon mély lelki szomorúságot okozott, de nem látom, hogy ezt ő tulajdonképpen utólag megbánta volna, csak azt látom, hogy neki ez nagyon fáj. Megnézzük azt, hogy mit jelent itt az özvegy ember az ő érzései között, azon túl, hogy magányos, mit jelent itt az özvegy ember. Kijött a gondolat, a váratlan öröm, a szerencsétlenség és a levél, és azon túl, hogy magányos és kiúttalannak látja, kilátástalannak látja a helyzetét, rengeteget gondol arra, hogy jó lenne valami szerencse dolog, ugyanakkor meg úgy gondolja, hogy egy beszélgetés az eléggé szerencsétlen fordulatot jelentene az életében, tehát amit az előbb úgy gondolkodott rajta, hogy jó lenne beszélgetni, itt most úgy gondolja az érzéseiben, amikor mérlegeli és ilyen kilátástalannak látja az vagy a világát, a helyzetét, akkor azt gondolja, hogy az sem hozna megoldást az ő helyzetére, mert hogy annyira kilátástalan, hogy erre senki és semmi nem tud magyarázatot és megoldást adni. Hát lássuk akkor, hogy veled kapcsolatosan milyen gondolatai vannak. Lássuk azt, hogy veled kapcsolatban neki milyen gondolatai vannak. A veled kapcsolatos érzéseit kérdeznénk meg, gondolatait, bocsánat, a veled kapcsolatos gondolatait kérdeznénk meg, milyen gondolatai vannak veled kapcsolatban, mit gondol ő te rólad, hogyan gondol ő te rád most, hogyan gondol ő te rád most, milyen gondolatai vannak veled kapcsolatban, milyen gondolatai vannak veled kapcsolatban? Milyen gondolatai vannak?
Kijött az utazás, a féltékenység, a váratlan öröm, a találkozás és a házasság. Itt azt gondolom, hogy azon gondolkodik, hogy bár nagy félelmek vannak benne, de ő nagyon szeretne egy váratlanul létrejött találkozót veled. Itt az 5-ből 3 lap arra utal, hogy azért lehetséges, hogy itt ez egy többes kapcsolódás, és vannak köztetek, akkor inkább így fordítom le, hogy vannak köztetek olyanok, ahol többes kapcsolódás is van, de ahol nem erről van szó, ott viszont nagyon szeretne találkozni veled. De lássuk, hogy mit jelent itt az ő gondolataiban a féltékenység. Milyen félelmet tükröz ez a féltékenység itt? Milyen félelem van ő benne a gondolataiban, veled kapcsolatban? Milyen félelmek, féltékenység? Kijött rá a katonatiszt és a pénz lapja, és a távolság, nagy távolság van köztetek, és azt gondolja, hogy egyre nagyobb lesz ez a távolság, és ezek a félelmek vannak benne. És akkor megnézzük, hogy mit jelent itt a váratlan öröm. Mi lenne a számára váratlan öröm? Minek örülne ő a gondolataiban váratlan örömként? Sokat szorra kijön a gondolat, rengeteget gondolkodik ez az ember. Kijött a tolvaj, a gyermek és a gondolat, és váratlan örömként abban reménykedik, azon gondolkodik, hogy bárcsak valami új dolog eszembe jutna már végre, és nem mindig ugyanakörül járnának a gondolataim körbe-körbe, mindig ugyanakörül járnak a gondolatai, és örülne már végre annak, hogyha valami másra is tudna gondolni, mint éppen rád. De mit jelent itt a házasság? Mit jelent a házasság, amin ő veled kapcsolatban gondolkodik? Mit jelent a házasság? Kijött a veszteség, az ellenség, a szerencsétlenség és az ajándék, és ahol arról van szó, hogy többes kapcsolódás, ott a házasságát ilyen nehéznek, veszteségnek, úgy éli meg veszteségnek, hogy az miatt nem tudtok ti találkozni. Ahol viszont nem többes kapcsolódásról van szó, ott pedig a házasság, mint tartós elköteleződéstől hát óckodik veled. Tehát ezt így gondolnám én, hogy ő gondolkodik rajta, hogy elköteleződjön felé, de ő nagyon fél tőle, nagyon tart attól, hogy ez számára veszteséget fog hozni. Tudja ő, hogy milyen nagyon jól megvagytok egyébként egymással, de nagyon fél is, hogy rosszul alakulnak a dolgok. Nagyon tart, a szerencsétlenül alakulnak a dolgok. Jó, akkor megnézzük, hogy milyen érzései vannak veled kapcsolatban ő benne. Milyen érzések vannak veled kapcsolatban ő benne? Milyen érzései vannak veled kapcsolatosan? Milyen érzések vannak ő benne veled kapcsolatban? Azt kérdezzük meg, hogy milyen érzések vannak benne veled kapcsolatban. Lássuk. Veled kapcsolatos érzéseire kérdeznénk rá. És akkor kijött a bosszúság, az utazás, a vágy, ház és a hűség lapja, és nagyon sok vívódás van, bosszankodik, dühös magára, perlekedik egyfolytában azért,
mert mint az előbb is kijött, hogy rajtad gondolkodik nagyon-nagyon sokat. Nagy benne a vágyakozás. Legszívesebben autóba ülne, lovat nyergelne, csak hogy hozzád menjen, mert te jelented neki az otthon melegét, te adod neki azt, amire ő neki szüksége van, és ez egy nagyon stabil érzés benne. Ez egy nagyon, most már ő is tudja, tehát ez már a tudatos érzései szintjén jött ki, hogy a vágyakozáson túl ez egy nagyon erős érzés, ami veled kapcsolatban benne van. De lássuk, hogy mit jelent itt a bosszúság. A bosszúság lapja az mit mutat itt nekünk az ő veled kapcsolatos érzéseinél. Min bosszankodik ő? Kijött az özvegyember, az ellenség és a kevés pénz, és ismét csak azt látom, hogy ő kilátástalannak érzi, esélytelennek az egész dolgot, a veled kapcsolatos dolgát, mert lehajtja a fejét, és csak a lába elé néz, és nem lát tovább a lábánál, az orránál, ahogy szoktuk mondani, de tényleg nem látja csak a lába előtti részt, és nem látja azt, hogy mi lenne a következő lépés. Pedig csak annyit kellene, hogy tesz egy lépést, aztán akkor már egy lépéssel előrébb látna, de ő nem hajlandó. Ugyan beülne a kocsiba, hogy menjen hozzád, de még odáig sem hajlandó ezt az egy lépést megtenni, hogy elmenjen a kocsiig. Mert ő annyira kilátástalannak látja ezt a jelenlegi helyzetet. Megkérdezzük, hogy mit jelent itt a ház az ő érzéseiben, a veled kapcsolatos érzéseiben. Mit jelent itt a ház? A ház. Szerencse és az állandóság. Tehát amit már a jelenlegi helyzeténél elmondtam, hogy ő azt reméli, hogy valami csoda történik, mert ismét visszatérek oda, valami mélységes, mély kilátástalanságot él meg, és nem tudja, hogy ő az egyetlen ember, aki ezen változtathat. Csak és kizárólag ő. És hiába veletek kapcsolatos ez a gondolat, érdemes megfontolni azt, amit nagyon sok párkapcsolati tanácsadás mondanak és tanítanak, hogy ti nem tudtok rajta segíteni, mert mindenkinek saját magának kell a saját kis harcait megvívni. És tulajdonképpen, ha belegondoltok abba, hogy amikor esetleg ti tanácsot adtatok ennek a szeretett félnek, aki lehet férfi és nő is, ő ezt hogy fogadta? Legtöbb esetben azt tapasztaltam, hogy a legtöbb esetben nem vette jó néven, hogy te beleszólsz az ő dolgaiba. Mert tőled nem azt várta, hogy beleszóljál, hanem azt várná, hogy szeresd. És ugye ott az első sorban kijött a gondolatainál azt, hogy ő nagyon szeretne beszélni a szeretett hölgyel, és a másodiknál, a gondolatoknál viszont már kijött az, hogy elveti pontosan emiatt, hogy ő lenne az egyetlen, akivel erről tudna beszélni, meg akivel akarna beszélni, de nem akarja, hogy ti lássátok az ő gyengeségét. Nem akarja, hogy tudjátok, hogy ő neki ilyen problémái vannak, mert azt gondolja, hogy ezzel ő kevesebb lesz a ti szemetekben. És ezek befolyásolják az ő érzéseit és gondolatait,
És ezért lehet az, hogy nem veszi jó néven sok esetben, hogyha tanácsot pontosan a szeretett nő ad, mert akkor hogy fog felnézni rá ezentúl? És ezt férfiak mondják, hogy egy férfiban ilyen gondolatok játszódnak le közben, miközben ilyen szituációkba keverednek, és a nők ezt nem értik meg, és talán elgondolkodhat minden nő, ahogy én is megtettem, amikor ezzel így először szembesültem, hogy még az is lehet, hogy igaz. Úgyhogy megnézzük, hogy fog-e mégis veled beszélni, fog-e valamilyen esemény történni a következő 1-2 hétben. Sort kerít-e tényleg esetleg arra, hogy beszéljetek az ő problémáiról, vagy mi várható egyáltalán az ő részéről a következő 1-2 hétben. Tehát azt kérdezzük meg, hogy mi várható az ő részéről, inkább így kérdezem, hogy a te irányodba, akkor most így pontosítottam, hogy a te irányodba az ő részéről mi várható, milyen cselekvés, milyen tettek, változás, vagy bármi, ami a te irányodba az ő részéről várható. A következő 1-2 hétben őt szeretném. A következő 1-2 hétben mi várható? Mi várható veled kapcsolatban? Kijött elsőként a szerelmes nő, a remény, a hamisság, a házasság és a szerencsétlenség lapja, és hát örömteli az, hogy a szerelmes nővel kezdődik. Nagyon-nagyon jó érzés, amikor tudja az ember, hogy a szeretett partnernek is ő a szeretett társa, és reméli, hogy mind a ketten azt remélik, hogy így gondolnak egymásra, és ugyanakkor itt megjelent a tetteknél a középen a hamisság, hogy azért ahol valódi tettek is lesznek, majd még rákérdezünk, hogy mit jelenthetnek itt ezek, de ahol valódi tettek is lesznek, ott azért ez ne szaladjon el veletek a ló. Ezt így most ez jött, hogy az érzések rendkívül fontosak, hogy ő is szeret, és ti is szeretitek, és még az is nagyon jó, hogy találkoztok, de azért mindig mögé is kell nézni, és nem azt gondolni, hogy most jön, akkor ez már örökre így is marad, hanem itt a hamisság lapja figyelmeztetésként van középen, hogy lehet, hogy történik valami szuper jó, lehet, hogy ez nagyon jó érzés, újraélednek a remények, de azért maradjunk meg a realitás talaján, mert hogy itt van ez a házasság, és ahol többes kapcsolódásról van szó, ott jelentősége lesz a következő 1-2 hétben ennek a házasságnak, majd rákérdezünk, hogy milyen jelentősége lesz. Ahol nem, ott ugye az elköteleződésről szólhat, de mint láttuk az előbb az érzéseinél, hát ő nem annyira szeretne így az elköteleződés felé mozdulni, de most megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt a remény. Mit jelent itt a remény? Az a tetteknél. Aha. Kijött a váratlan öröm és a hűség.
Tehát a remény egyszerűen csak azt jelenti az ő részéről, hogy reménykedik abban, stabilan, kitartóan, hogy itt csoda történik. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt a házasság lapja. Mi ez a házasság itt? Mire vonatkozik itt a házasság? Mire vonatkozik itt a házasság? Kijött a halál, az ajándék, a találkozás és a betegség, és ugye, mint az előbb mondtam, éreztem azt, hogy azért lesz valakinél, akinél lesz konkrétan találkozás is, és a betegség lapjával ugyanezt érzem, mint ott az előbb a hamisságnál, hogy azért jó lenne helyén kezelni ezt az egészet, nem arra a következtetésre jutni, hogy újra találkoztunk, akkor innentől kezdve most már mehetünk az oltárhoz, mert nem feltétlenül ezt jelenti. Ahol a házasság többes kapcsolódást jelent, ott arra vonatkozhat, hogy történnek ott dolgok, amik a régmúltnak a felidézése, vagy milyen jó volt, manipulációs módszerek, eszközöknek az igénybevételével is akár, ugye a hamisság és a szerencsétlenség közé beékelődve a házasságlapja, megspékelve a halállal, ami azt jelenti, hogy lehet ezt még húzni, halasztani évekig, akár évtizedekig is. Magyar közmondás, kutyából nem lesz szalonna, és ez így elmondja erről a dolgot. Lehet kínlódni. Ha valaki a karmában hisz, akkor azt gondolja végig, hogy neki ebből a kapcsolatból, és akkor itt mind a kettő oldalra gondolok, mit kellene megtanulnia, mi az, amit észre kellene belőle vegyen, mert ez újra ugyanazt a kört futom, és már ugye az előbb is kijött a gondolatainál, hogy a mókuskerékben van, és jó lenne már ebből kiszabadulni. Tehát itt megint erre utalnak a lapok, hogy kezdhetünk egy új kört, és mindaddig új kör lesz, és kínozzuk, és bántjuk egymást, és színjátszást, és játszmázást végzünk, ameddig rá nem jövünk, hogy mi a feladatunk ezzel a kapcsolattal, de ti nem tudtok ebben segíteni, ha ti a kívülálló fél vagytok. Ezt csak a párkapcsolatban lévők közösen tudják megoldani, úgy, hogy például az egyik felismeri és elmondja a másiknak, és a másik hagyja. Mert például hiába van az, hogy felismeri a ti szívszerelmetek azt, hogy ebből ki kellene lépni, hogyha a másik nem hajlandó kilépni. Tehát akkor ő az, aki megakadályozza, hogy a karmájuk beteljesedjen, és új kört indít újra és újra, amivel még több problémát halmoz fel, még jobban megnehezíti az életet, még tovább nyújtja ezt a rétest, és hát majd amikor vége lesz, mert vége lesz így vagy úgy, az nagyon-nagyon-nagyon fájdalmas lesz mindenkinek, de az most még nem mutatkozik, majd egyszer. Jó, akkor ezt látjuk, hogy tulajdonképpen a következő 1-2 hétben nem nagyon fog lépni veled kapcsolatosan semmit, de azért hát ne teljen el úgy ez az 1-2 hét, hogy üres járatban,
És, mint mondtam, ti nem nagyon tudtok ebbe beleszólni, mert ha úgy végig gondoljátok azt, amit elmondtam, hogy ő ezt hogyan éli meg, tehát például ő úgy éli meg, hogy ezzel a ti szemetekben rosszabb színben tűnik fel, úgyhogy ezért kérünk egy tanácsot nektek, hogy ti mit tehettek, illetve ha mégis segíteni akartok, akkor azt hogyan tudjátok megtenni? Hogyan tudtok ti segíteni ennek a szeretett félnek valójában? Mivel tudtok ti segíteni az ő neki? Mivel tudtok ti segíteni a szeretett félnek? Mit tanácsolnak nektek most a lapok? Mi az, amit ti tehettek jelen helyzetben, amíg vártok? Amíg vártok, néhányan váltok is, úgy gondolom, mert nem véletlenül akadozik a nyelvem. És kijött ez itt most a kulcs, a hajó, a horgony, a levél és a kígyó. És itt a megoldás kulcsa egyfajta mozgás, egy nem túl gyors mozgás, de valami olyan felé kellene elmozdulni, ami stabilizálja a titeket. Ez lehetséges például, hogy egy olyan új munkahelyet találni, kitalálni, vállalkozást indítani, így a levéllel munkaszerződést is jelenthet, ami már hosszú távon megalapozza azt, hogy ti önállóan is stabilak lesztek, önállóan is képesek lesztek fenntartani magatokat, önállóan is megálltok a lábatokon, és nem lesztek kiszolgáltatva senkinek, és amikor mondjuk betoppan a szeretett személy az életetekbe, addigra ti már annyira stabilak lesztek, hogy igazából nem lesztek így rászorulva, főleg, hogyha ő ilyen anyagi helyzetben van, ahogyan most mutatták a lapok. Ugyanakkor azon is el kellene gondolkodni, hogy ezt mennyire kommunikáljátok le, hogy ti most nem vagytok rászorulva, mert ez megint csak sértheti az ő büszkeségét, sértheti az ő férfiúi, például a férfiról van szó, akkor sértheti az ő férfiúi érzékenységét, és ezt, ha sikerül nagyon stabil, nagyon jó munkát csinálni, vagy kitalálni és munkahelyet találni, akkor ezt úgy nem kellene világá kürtölni, és a végén itt most a kígyóval nem a kígyót érzem, nem a harmadik szemét, hogy nektek azzal kellene foglalkozni, hanem én sokkal inkább a saját magatok gyógyítását, de itt rákérdezek még a kulcsra. Kijött rá a medve és a holdlapja, igen. Tehát a medvevel erősek lesztek, olyan magabiztosságot, olyan erőt kaptok ezáltal, hogyha stabilizáljátok magatokat, ami hát teljesen megváltoztat majd titeket is, és itt a holdlapjával a tanácsként úgy érzem, hogy ugyancsak azt tanácsolja, hogy ezt nem kell így mindenkinek az órára kötni, ezt nem kell így világá kürtölni, hanem ezt így csöndesen magadba fordulva kuncogd végig, hogy ha, de jó, milyen jól csináltam. De itt megkérdezzük még a kígyót. Mit jelent a kígyó? Mit jelent a kígyó? Kijött rá a felhő és a halak, és erről ezt támasztja nekem alá, amit mondtam, tehát a gyógyulást. A felhőnek a sötét oldalán van a kígyó, és a világos oldalán a bőséget,
anyagi és az érzelmi bőséget jelentő halak lapja, amely a gyógyulás folyamatát írja le. Úgyhogy amíg ti vártok erre a személyre, addig gyógyultak is egyben. És most eszembe jutott az, hogy készítettem egy olyan e-bookot, amelynek ez a címe, hogy Amíg várok rád, és akik e-mailes hírlevélre, vagy ilyen tájékoztatásokra feliratkoznak, neki készítettem ingyenesen, és névre szólóan kapják meg. Úgyhogy beteszem ide a linket. Egy ilyen kérdőív előzi meg, mielőtt ezt így megkapjátok. Egy kérdőív van benne, ami arra szolgál, hogy megtudni, hogy ti hogyan viszonyultok ehhez az önfejlesztéshez. Itt is amiről szó van, hogy stabilizáljátok magatokat, hogy ezt hogyan gondoljátok, mit szántok rá. Ez ilyen közvéleménykutatásszerű dolog, vagyis legalábbis én szeretném, hogy több információm lenne róla, úgyhogy ezért találtam ki, úgyhogy beteszem ide a link alá, vagyis a szövegbe azt a linket, ahol ez a kérdőív található, és annak a kitöltésével pedig, ha megadjátok az e-mail címet, akkor oda megy Amíg várok rád című e-könyv, e-book, amiben megerősítések vannak, amivel ugyancsak a stabilizálódásotokat különböző területeken vannak benne a pozitív megerősítések, úgyhogy aki szeretne, azt kérem, hogy éljen a lehetőséggel. Ingyen van, névre szólóan. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, a megírót, hogy mit gondolsz erről, téged hogyan érint ez a kirakás. Köszönöm a lájkokat, és köszönöm a feliratkozást is. Nagyon-nagyon szuper, hogy ennyien így gondoljátok, hogy rezonál veletek. És mindenkinek minden jót kívánok ismételten. Sziasztok!